Az internetet böngészve találtam rá ezekre a felvételekre. Lassan 1 éve már ennek. Érdeklődésemet felkeltette, hogy a komposztkazán egy olyan alternatív energiaforrás, amely nem csak hogy nem szennyezi a környezetet, hanem a folyamat végén hasznosítható humuszt is hoz létre. Üdvözlök mindenkit, én Harmad Dávid vagyok. A következő 5 percben a Waldorf iskolákban 12. osztályban szokásos éves munka keretein belül fogok építeni egy komposztkazánt. Épülő házunk padlófűtését szerettük volna környezetkímélő módon működtetni, ezért a házhoz lehető legközelebb terveztük megépíteni. A kocsibeálló és a kerítés közti hely megfelelőnek tűnt. A tanév elkezdődött, én pedig Kaposvárra utaztam, ugyanis a komposztkazán magyar szakértője, Tőgyi Balázs épp ott dolgozott. Megszemlélhettem az épp akkor épülő komposztkazánt, amelynek előnyeiről és hátrányairól is felvilágosított, valamint rengeteg tapasztalattal és tanáccsal látott el. A hónapok teltek, a komposztkazán megépítése viszont az építkezéssel együtt csúszott. A legnagyobb hiba az volt, hogy túl későn kértünk árajánlatot a szakemberektől. Decemberben derült ki, hogy a komposztkazán és a padlófűtés megépítése összesen majdnem 1 millió forint lett volna. Az éves munka határideje rohamosan közeledett, a komposztkazán megépítése viszont értelmetlenné vált, hiszen a megtermelt hőt nem tudtuk volna hol hasznosítani. El kellett döntenem, hogyan tovább. Több napi ötletelés után arra jutottunk, hogy a tervezett 20-25 köbméteres kazán helyett egy kisebb, 4 köbmétereset fogok építeni, amely jelenlegi házunk fürdőszobáját levegős hőcserélővel fogja fűteni. A komposztkazán összetételét Tőgyi Balázs receptje alapján határoztam meg. Mint elmondta, fontos, hogy a szén és a nitrogén aránya a komposztban 5:1 legyen, vagyis 5 lapát faapríték után 1 lapát trágyát szükséges hozzáadni. Mivel nem volt elegendő faapríték, ezért egy részét szalmával helyettesítettem, ami a rövid határidőt tekintve kifejezetten jó volt, hiszen a szalma gyorsabban bomlik és talán hamarabb termel hőt. A tervezetnél talán kicsit többet sikerült hozni belőle, ezért a maradék szalmát a komposztkazán tetejére lapátoltam, hogy a felső 20-30 cm-en szigetelje azt. A 25 méter hosszú műanyag csövet egyenletesen emelkedve spirál alakban helyeztem a komposztkazánba, majd a fürdőszobában található ventilátor és konvektor helyére kötöttük be 2 végét, a lehető legjobban szigetelve. Várakozásaim ellenére a levegő még akkor sem kezdett el magától áramlani, amikor a komposztkazán makkhőmérséklete elérte a 65 fokot, ezért a cső kimenő részére egy kisebb ventilátort szereltem. Ám hiába a jól sikerült komposztkazán. A házba beérkező levegő egy kicsit sem volt melegebb. Sajnos a műanyagcső nem megfelelő hőátadó felület. Legalábbis ezt hittük addig, amíg véletlenül 1,5 órára bekapcsolva nem hagytuk a ventilátort. Miután a cső átmelegedett, 35 fokos levegő áramlott be a szobába.